Elnézést, nincs több ilyen? Szerez léci a többi kasszától, amennyit csak tudsz. Siess! Mit csinálsz? Gyűjtök az új konyhámra. Mi? Ahányszor használom a kártyát, mindig félreteszek egy kicsit. Nézd már, tényleg így van. Ez mind külön lesz erre a kártyára. Haláztam egy párat. Csatlakozzon a Raiffeisen rendszeres megtakarítási programhoz, és minden kártyahasználat után 500 forintot automatikusan átvezetünk megtakarítási számlájára. Így egyre közelebb kerülhet céljaihoz. És ezt szemenként kis csillagok. Marika. Na, akkor én visszamegyek mákért. Raiffeisen Bank. Velünk könnyebb.